Milyen eszközökkel próbáltatok megvalósítani a terveiteket? Mi is hasonló gondolkodásból indultunk ki, úgy lehet, hogy azért, mert hogy ilyen mérnökszerűség vagyok én is. Nálunk is meghibásodott a szivárvány. Nem hiszem el. Igen, de szóval nem alatta megyünk át, hanem megkeressük a forrását, ahol a földhöz ér. Ez volt a másik érdekes téma, amire mi gondoltunk, és meg is találjuk a filmben, és megpróbáljuk megjavítani. És ti hogy dolgoztok együtt? Tehát ki mit csinál? Két tesó hányszor ért egyet, és hányszor vitatkozik nagyon keményen, amikor megszületik egy produkció? Hát szerintem körülbelül együtt értünk mindig, és a munkát szépen elosztogatjuk. De legtöbbször szóval találkozunk az ő lakásában, és akkor egész nap dolgozunk rajta. Hogyan? Tehát ki mit csinál? Vagy mind a ketten a kompjúternél ültök, vagy valaki ki a kamerakezelő, vagy nem a filmben tudom? az utómunka volt a nagyobb része a munkának, a forgatás mondjuk egy nap volt, azt is teljesen közösen csináltuk, és utána az utómunka mondjuk 3-4 nap. És miért ihlet meg benneteket a szivárvány? Vagy miért volt érdekes ez a felhívás? Azért, mert csinálgattunk már kis filmeket ezelőtt is, de ilyen nagyobb munkát beleölni ebbe így volt érdemes, hogy volt ez a pályázat, és így nagyon szívesen neki